Nyilván mindannyian csalódottak voltunk a selejtező utáni eredménytől, hiszen A vagy B csoport egyikébe szerettünk volna bekerülni, azonban megtárgyaltuk a többiekkel, és ezt eldöntöttük, elhatároztuk már az előző szezon elején, hogy mi mindenképpen A döntőben szeretnénk kerülni. Ez is egy másfajta kihívás. Így alulról kell építkeznünk, valamilyen szempontból lehet, hogy ez jó is fog elsülni, tehát voltunk már ilyen szituációban, amikor szépen lassan, fokozatosan építettük föl a szezonunkat, és picit lentről indultunk, de a végére odaértünk, ahova kell. Ugye a csapat magja, a 2006-os mag, ugye már legalább egy 6 éve együtt edzés, együtt játszik minden évben, és szerintem így mostanra értünk itt teljesen össze, és ebbe a szezonban tudtunk itt teljesen kiteljesülni. Ez itt a 8. évem. Nagyon jó a közösség, akiket mondtam, hogy a kezdőötös, velük együtt játszunk már 4-5 éve teljesen, és jól lehet tudunk lenni pályán kívül is. Én már nagyon sok ideje kosarazok, szerintem 11-12 éve, abból 10 éve szerintem a Dávid Kornél Akadémián, és nyilván a közösség, nagyon sok embert ismerek. Jó társaság mind pályán kívül. Őszinte leszek, én is már a 4. éve kezdtem velük dolgozni valamilyen szinten, mindenféleképpen mellettük voltam. Első évben én voltam a vezetőedzőjük U16-ban, a csapatnak a nagy részének, illetve utána években is dolgoztam mellettük. Lehet, hogy nem vezetőedzőként, de másodedzőként mindenféleképpen ott voltam, úgyhogy ismerem őket, mint a rossz pénzt. Reális cél, és mindenképpen ez is volt kitűzve a szezon előtt, hogy az A döntőért harcoljunk, és az a célunk az egész szezonban, hogy oda be is. És azon belül? Igazából ott már szerintem bármi megtörténhet, főleg a mostani lebonyolítás szerint szerintem bárhova lehet esélyünk odaérni, ha elkapunk egy jó napot. Nagyon jól összeszokott keretünk van, és erős edzők. Ez az utolsó szezonunk együtt, és ez plusz motivációt ad nekünk, hogy mindig 100%-ot nyújtsunk pályán, és a meccsen és edzéseken is. Ha nem feltétlen 5 év múlva, de a közeljövőben akár én elképzelhetőnek látom, hogy mi fontos szerepet vállaljunk ki a felnőtt csapat munkájából, és hát igazából ez a cél is, abban biztos vagyok, és mindannyian ezért teszünk minden nap.